Mert már buli van, bén, nem akarlak elkeseríteni. Nem teszünk át. Na! Akkor most az a program, hogy mindenki elhúzni a picsába! Ide figyelj, Lalikám! Mutatok valamit! Hello! Át tudok nyomni valamit érdekes? Hello! Ez nem a te szobád. Nem is kell tovább menni a macskába! Mondtam, hogy a házi buli lesz. Menjétek le a kabátos kibakról. Kifele innen! Ennyi volt. Ez a ráhangolás! De ez is új! De a Lali szerint kőkorszak, mi? Nézzétek meg, mit kaptam a balettosztársaimtól! Na most hol a fia, amit mondott, amit... Nincs fia! Figyelj, bor tudok inni lányoknak. Kifelé! Kifelé ebből a lakásból! Lali! A fújna, a karácsonyra kaptam, nem! Karácsony, hol van ma? Kifelé innen mindenki! Jó, hát a lányok. Trikolis, visszateszem! Tanul valami trikolis! Kifelé ebből a lakásból! Gyerekek, ez jobb, mint a VV. Hogy nyisd ki a szem. Ez jobb, mint a VV.